A Városházán vendégeskedtek az Alba Volán SC 5 tusa szakosztályának azon versenyzői, akik a közelmúltban a különböző világversenyeken közel kerültek ahhoz, hogy ott legyenek a 2012-es londoni olimpián Székesfehérvárt képviselve. Dr. Cselpalkovics András polgármester a felkészülésről, illetve a világkupa versenyen elért sikerekről érdeklődött Gyenesei Lejlától, Demeter Bencétől és Kovács Saroltától. A fehérvári öttusázók remek formában várják a soron következő olimpiai kvóta szerző versenyeket. Gyenesei Lejla szerint jó esély van arra, hogy ott lehessen Londonban. Az idei évnek a legfontosabb feladata az, hogy az olimpiai kvótát azt megszerezzem. Ezek ilyen felkészülési versenyek voltak, ezek a világkupák, illetve nemzetközi versenyek. Abszolút azt érzem, hogy képes vagyok megszerezni a kvótát, és szépen lépegetek előre. Abszolút azt érzem, hogy jó formában vagyok, hogy a fizikai számokban nagyon-nagyon erős vagyok. A soron következő világkupa döntőn egy, az Európa-bajnokságon 8, míg a világbajnokságon 3 olimpiai kvótát osztanak. A fehérvári öttusázók az EB-re koncentrálnak, és míg Gyenesei Lejla nem érné be a még biztos olimpiai szereplést jelentő 8. helyjel, addig a felnőtt férfi mezőnybe idén berobbant Demeter Bence boldogan kiegyezne azzal. Sikerült kiharcolnom az EB indulást, és csapatban is vagyok. Hát ott szeretnék... Hát igazából, ha az első 8 helyezés valamelyikét megszerezném, annak nagyon örülnék, az kvótát ad a jövő évi olimpiára. Kovács Sarolta az idei versenyeken folyamatosan javuló formát mutat. Két világkupa szereplése is remekül sikeredett, és ő is ott van az EB-n, ahol olimpiai kvótát szerezhet. Az idei év legfontosabb versenye most tényleg az EB. Most időrendben, most a világkupa döntő fog következni. Az is már egy kvótás verseny, az első fiú és az első lány fog kvótát kapni. Oda a világkupa sorozatok alapján az első 36 lány és fiú tudott kvalifikálni, és szerencsére mind a három fehérvári, mind a hárman ki tudtuk harcolni ezt a helyet. Mind a hárman megyünk majd, de tényleg a legfontosabb verseny az EB lesz. A városházi fogadáson az öttusázókat elkísérték a szakosztályvezetők is. Tóth István, az Alba Volán SC elnöke arról számolt be Cserpalkovics Andrásnak, hogy 2000 óta folyamatosan fejlődik a székesfehérvári öttusa sport, és soha ennyi olimpiai indulással esélyes öttusázója nem volt még a városnak, mint most. Dr. Cserpalkovics András a város támogatásáról biztosította a sportolókat. Én azt fogalmaztam meg, hogy kész vagyok a város közgyűlés elé terjeszteni egy olyan javaslatot, hogy a olimpiai kvótát szerző versenyzőknek személyenként 750 000 forintos támogatást adnánk az Alba Volánon keresztül, hogy nyugodt felkészülés legyen megvalósítható, és a sportklubban közösen pedig kidolgozásra érdemesnek tartunk egy olyan javaslatot, amely már a londoni olimpián való jó szereplést díjazná valamilyen módon. A csapatsportágok bajnoki címei, illetve ezüstérme után tehát már a sikeres olimpiai szereplés feltételeinek megteremtése a cél a sport fővárosában, Székesfehérváron.